Szekszárd egyik legforgalmasabb út kereszteződésében rendezték meg szerdán későn délután az Országos Szakmai Közlekedés Rendészeti Verseny forgalomirányító számát. A megméretetésen 18 megye és Budapest legjobb rendőrei vettek részt. Tolna megye a Fair Play jegyében idén nem indult. Szirénázó rendőrautók vonultak egy balesethez a verseny ideje alatt. Volt, akinek ilyen különleges feladatot is meg kellett oldani az 5 percnyi forgalomirányítás ideje alatt. Nem volt egyszerű. Az élet az mindig egy nagy forgatókönyvíró. Most így alakult. Bízom benne, hogy jól reagáltam a helyzetre. Ez majd kiderül a verseny végén. A résztvevők azt mondták, a Tolna megyei rendőrfőkapitányság munkatársai igazán profin szervezték meg az egész napon át tartó 3 számból álló versenyt. Maga a verseny, kezdjük a szervezést, és szerintem nagyon jó. Az elméleti része, ugye nekünk ez egyfajta szakmai továbbképzés, tényleg a legapróbb betűs résszel készültek. Maga a verseny szerencsénk volt, mert reggel ilyen szakadós eső volt, aztán hál' Istennek jó idő lett. A versenyzőket egyszerre 4 bíró pontozta, akik gyakorlatilag minden elkövethető hibára folyamatosan figyeltek. Hát minden irányból próbálják a versenybírók azt értékelni, hogy a versenyző hogyan teljesít a pályán. Itt nagyon fontos az, hogy mennyire határozott a kollega, mennyire szabályosan tartja a kezét, mennyire szabályosak a mozdulatai, illetve a forgalomirányítás során milyen hibákat vét. Itt gondolok arra, hogy mennyire engedi el a kanyarodósávban közlekedőket, mennyire tart szemkontaktust a gyalogosokkal, akik az esetleges szabadjelzésen átmehetnének, de nem tudják, hogy ilyenkor mit kell tenniük. Az Országos Szakmai Közlekedés Rendészeti Verseny 3 számból állt. A forgalomirányítás mellett autós és motoros ügyességi számok is voltak. A versenyt végül a Heves megyei rendőrfőkapitányság munkatársai nyerték.